az egy bibliaismeret óra. Nem hittant akarunk nekik tanítani, nem dogmákat akarunk nekik megtanítani, és nem is a szájukba akarunk adni valami megrágott dolgot, hanem inkább szeretnénk, hogyha felfedezhetnék a Bibliát. Szerintetek ebben a történetben, amit Jézus példázatként mondott, ki lehet a vető? Isten. Nagyon jó, Isten, így van. Mi lehet a mag, amit vet? Az emberek. Mi? Az emberek? Akkor mi a termőföld? Dávidnak meg tudunk nyílni, az osztály előtt azért már nehezebb. Szerintem az, hogy fiatalok sokkal könnyebben meg tudjuk érteni őt, mert belelát a mi gondolkodásmódunkba. Rendszeresen szóba jönnek különböző problémák, kihívások a diákok életével kapcsolatban, és akár órán, akár óra után, akár kis csoportban beszélünk ilyenekről, akár 4 szem közt személyesen, ha olyan dologról van szó, de ami a leggyakoribban fölmerül, az párkapcsolati kérdés, ugye? Fiúk, lányok, most szerelmese belém, most járhatok-e vele, szexualitás, házasságon kívüli különböző formái. Párkapcsolati témáról 1 órában volt szó, és akkor se arról, hogy kinek milyen kapcsolata van, hanem hogy inkább, hogy például mitől van a szerelem, mi az saját hitünkkel kapcsolatban, meg hogy tudnánk erősebbé tenni ezt. Igazából akkor szoktunk Dávidhoz fordulni. Mi emberek nagyon hajlamosak vagyunk körülményekre fogni a dolgokat. És mik lehetnek ezek a dolgok a mi életünkben? Zsarolás. Félelem. A második leggyakoribb téma az a családon belüli erőszak. Nem csak azok a családok kitettek ennek, ahol valami komoly probléma van, hanem sokszor már azt is megsínli egy diák, hogyha nem foglalkoznak vele eleget a szülők, és sokszor nincs kivel megbeszélje, ezért hozzám jön. Minden óra végén oda megyek hozzá és kérdezek valamit, de nem csak én, hanem mások is. Ez volt tehát a Baptista Gimnázium, most itt van velünk Pollák Dávid, aki nem csak hittantanár, hanem az iskola lelkésze is egyben. Mennyivel több egy iskola lelkész, mint egy hittantanár, Dávid? Egy hittantanár az leginkább hittanórákat tart, és értelemszerűen. Igen, értelemszerűen, és ezzel itt vége is van a munkájának. Egy iskola lelkész viszont ugyanolyan, mint egy gyülekezeti vagy templomi pap vagy lelkipásztor, csak itt nem egy templom, egy közösségnek az életért, lelki életért felel, hanem egy iskolának a spirituális életért, a diákokért, a szüleikért és az ott dolgozó tanárokért. Ezt úgy kell elképzelni, hogyha mondjuk egy szülő úgy érzi, hogy ő nem bír a kamasz gyerekével, akkor fordulhat hozzád, mint egy pszichológushoz? Abszolút, bár van az iskolánkban iskola pszichológus vagy mentálhigiénikus, de... Ez egy nagyon jól felszerelt iskola. Ez egy nagyon jól felszerelt iskola. Vannak olyan kérdések, amikre... Hát a szülők nem tudnak hova fordulni sokszor, hanem hozzám jönnek, vagy maguk a diákok hozzám jönnek, mert nincs más, aki választ adjon egyszerűen a kérdéseikre, ilyen témában. Hogy lehet a hittant a fiatalokkal megszerettetni? Ez egy nagyon jó kérdés. Sokan, a fiatalok is, amikor meghallják, hogy hittan, akkor végigfut a hideg a hátukon, hiszen arra gondolnak, hogy valami nagyon tőlük távol álló témát kell most lenyelniük, de ez nem így van. Mi direkt nem hittannak, hanem Biblia ismeretnek hívjuk, hiszen a Bibliát szeretnénk velük megismertetni, és a Biblia világa, ami hordoz egy hihetetlen gazdag értékrendszert, ami az ember életét kiteljesítheti, az izgalmas, az színes, és ők maguk fogják megtapasztalni magukon, akár már most is, akár majd évek múlva, ha leérettségiznek, vagy munkába állnak, hogy gazdagabbak lesznek tőle, értékesebbek lesznek tőle, sikeresebben vesznek kanyarokat az életben. Pusztán attól, hogy ismerik a Bibliát. Pusztán attól, hogy ismerik és alkalmazzák. És szerinted lehet a Bibliát úgy is alkalmazni, hogy valaki mondjuk effektíve, vagy tehát nem hívő a szónak abban az értelmében, hogy hisz egy spirituális felsőbbrendű erőben, hanem csupán ismeri a Bibliát, mint egyfajta történetét, ősi és legfontosabb történetét az emberiségnek? Én úgy gondolom, hogy igen. Ha valaki csak alapműveltség szinten szeretné elsajátítani a Bibliát, már akkor is hordoz olyan lélektani igazságokat, értékrendszert, amire például nekem van olyan ismerősöm, család ott a gimnáziumban, akik nem hisznek ebben, de mégis az életüket, a családjukat ez szerint rendezik be a bibliai történetek értékrendszere alapján, és működik.
Az előző beszélgetésben a hajón Szonták Szabolcs azt mondta, a fiatalok spiritualitás iránti igénye egyre nő. És ezzel magyarázta, hogy például annyi ezoterikus könyv roskadozik a könyvesboltok polcain, és hogy nagyon szeretnének tartozni valahová közösségekhez. Te is úgy érzed, hogy ez egy növekvő tendencia? Én úgy érzem, igen, ezt tapasztalom. Az elmúlt 10 évben nőtt ez rohamosan, ez az igény a fiatalokban. Miért szerinted? Én azt veszem észre, hogy a technikai fejlődés, a tudományos előrehaladás nem hozta meg azokat a válaszokat, amikre éhesek az emberek. A kütyük, a szociális média, az interneten egy másodperc alatt elérhető válaszok az élet nagy kérdéseire nem elégítik ki az embert, és elkezdenek másfelé keresni, és igazából ez a másfelé keresés, ez nem is másfelé, nem egy új dolog, hanem csak visszanyúlnak valamihez, ahonnan az ember igazán ered, származik. És mennyire szerinted a közösséghez tartozás igénye, az mennyire fontos szerinted ma? Mert ugye ez egy kétfajta vágy. Van a közösséghez tartozás igénye, meg a spiritualitás iránti vágy. Tehát, hogy melyik az erősebb, melyik a dominánsabb kamaszkorban? Kamaszkorban egyértelmű, hogy a közösség iránti vágy, minden megnyilvánulásuk erről szól, hogy ha-hó, itt vagyok, vegyetek észre, szeressetek, fogadjatok el, megveszem a legjobb cuccokat, a legújabb telefonokat, kütyüket, elmegyek a legvadabb bulikba, csak hogy lássátok, hogy értékes vagyok. De nagyon sokszor elviszem őket istentiszteleti alkalomra, és felfedezhetnek valamit, ahol nem hamis értékek alapján szervezhetik a közösségeiket, hanem ők azért lehetnek valakik, akik ők. És Isten ugye mindenkit, a Biblia szerint, és szerintem is mindenkit azért szeret, amilyen ő. Nem kell fölvenni egy állarcot, nem kell erőltetetten megmutatnia, hogy ő ér valamit, nem kell bizonyítania. Hiszen már önmagában értékes. Önmagában értékes, és képzeld el, hogy elmennek, és szeretnek, ott maradnak, ott ragadnak, és akarnak jönni többször. Dávid, köszönöm szépen, hogy Nagyon itt voltál. Szívesen.